természetesen segítek a vezetőedzőnknek, illetve a szakmai stábnak azzal, hogy ugye nem egy szerencsés abból a szempontból, hogy a bajnoki kiírás szerint majdnem minden mérkőzés egy időben van, de mindenféleképpen egy napon. Ezért sokszor, hogyha úgy látja a vezetőedző jónak, akkor én nem a saját mérkőzésünket látom élőben, hanem a következő ellenfeleinket. Először is nyilván bizonyos szempontok szerint megnézem az edzőnek a reakcióit, az ellenfél csapatjátékát. Nyilván ami sarkalatos pont, azokról akár készíthetek saját magam által videófelvételeket is, illetve hát az instatos számítógépes felülettel együtt lévő mind a statisztikákat, mind pedig a videóvágásokat vegyítve használom azzal a felvétellel, ami ugye 90 percen át is fenn van. A élőbeli megfigyelés az inkább azokra a távolságokra, csapatrészekre és azokra a részletekre terjed ki, ami nem a labda közeli eseményekről történik, hanem bizonyos játékosoknak testbeszéde, csapatszintű viselkedése. Tehát én eleve egy ilyen taktikai felfogású edző vagyok, amikor vezetőedzőként dolgozom akkor is, tehát most igyekszem ebbe segíteni minél több a csapatot és a vezetőedzőnket. Azon túl, hogy megnézem az ellenfelet élőben, azon túl az aktuális héten, hát nyilván ez azért több napi munka, mert egy 10-15 perces értekezletet tartok a játékosoknak, a vezetőedzővel együtt, és abban részletesen olyan videóvágásokat készítek, amiben csak azok a sarkalatos pontok, azok a 8-10 másodperces jelenetek vannak, amiről egy adott esetben egy csapatnak akár a nyerési oldala, vagy akár a hiba pontja látszik a felvételen. Az edzői munkának egy örök dilemmája, hogy ugye igazából a labdarúgásban nagyon sok a bizonytalanság, az előre nem jósolható elem. És az edzők mindig próbálják a játékosoknak ezt a bizonytalanságát lehető legkisebb szintre csökkenteni. Tehát igyekszünk a játékosoknak, én az ellenfélről lehető legtöbbet elmondani, hogy mi várható az ellenfelektől. Nyilván a vezető edzőnk meg felkészíti a minden egyéb dologra. Akkor leszünk igazán fejlett és jó csapat, hogyha minél kevesebb hiba lesz ezekből. Ez egy természetes fejlődési folyamat. Nagyon sokszor boldog vagyok, és nagyon sokszor olyan pozitív visszajelzést látok, hogy a játékosok betartották azt, amire előre felhívtuk a figyelmet. Sajnos ez még nem tökéletes, az engem is szokott bosszantani, amikor olyan szituációba kapunk gólt, mondjuk, amire mondjuk én felhívtam a figyelmet, mert tudom, hogy az ellenfél abban jó, a vezetőedzőnk meg edzésekkel legyakorolt és szintén felhívta, de emberek vagyunk, tehát előfordulnak hibák, nyilván azért dolgozunk, hogy ebből minél kevesebb legyen. Az a szerencsés, amikor a játékosok aktívan részt vesznek ebben. Én azt látom, hogy nyilván mivel tovább is azt tudom mondani, hogy ők se látják az ellenfeleket, mert többnyire egy időben van. Tehát ebből a szempontból kicsi az a fajta ismeretük, ami az ellenfélre vetődik. Pontosan ezt szeretném én kompenzálni azzal, hogy én jobban ismerem a mezőnyt, mint a játékosok. Tehát én mondjuk előtte évekig NB1-ben dolgoztam, de most az elmúlt 3 évben azért NB2-es mezőnyt meg tudtam ismerni, és úgy gondolom, hogy ismerem a játékosok többségét. Általában mérkőzések előtt is, vagy a felkészülésen elmondom a játékosoknak várhatólag, hogy kivel fognak szembe kerülni, annak az adott játékosnak mi az erénye, mi az, amivel esetleg meg tudjuk verni. Tehát igyekszem a játékosoknak személy szerint is segíteni, megmondom az ellenfelek csapatjátékára hívom fel a figyelmet. Viszont a kérdés lényegére visszatérve, azt szeretem, amikor ha belekérdezek azért, hogy még jobban rögzüljön a játékosok agya számára, akkor azért figyelemfelkeltésként meg szoktam ezt tenni, de a lényeg az, hogy mindig, amikor elmondja a vezetőedző, hogy mi a feladat, elmondom én, hogy mi várható az ellenféltől, ezt alátámasztjuk videóbejátszásokkal, és végén, mindig az értekezlet végén egy ilyen összegző, kvázi egy ilyen zárásként elmondjuk
vezényszavakként, hogy mik azok a pozitív, illetve negatív dolgok, amik várhatóak a mérkőzésen. És hát ez egy állandó időpontban van, általában a mérkőzés előtt 3-4 nappal? Így van, azért is, hogy az edzésekbe be tudja a vezető edző építeni, illetve azért is, hogy a játékosok már úgy készüljenek az adott edzésekre, hogy az adott gyakorlatok nyilván nem véletlenül vannak, hanem a következő mérkőzésre készülnek.